A Kert TV nézői talán emlékezhetnek erre a növénysarokra, amit Pálinkás Norbi barátommal készítettünk. Hát szerintem ez önmagában is azért elég csecsén néz ki ezekre a lebegő növényekkel, de azt gondoltam, hogy meg lehet ezt még spékelni valamivel, hogy még izgalmasabb legyen, mondjuk egy víz alatti kerttel. Víz alatti kert? Az meg micsoda? Hát van ilyen. Ráadásul mindenkit figyelmeztetek, hogyha meglátjátok, hogy ezek milyen gyönyörűek, akkor biztos, hogy akartok majd egyet. Balázsral meg a Green Aqua csapatával már volt szerencsém együtt dolgozni, akkor is gyönyörű dolgokat csináltatok, és hát egyrészt nagyon köszönöm, hogy vállaltátok ezt a küldetést. Mi köszönjük a meghívást, jó helyre hoztál. Igen, itt a Chillben. Először is egy picit mesélj arról, hogy egyáltalán mi az az aquascaping, mi az a víz alatti kertészkedés, mert lehet, hogy valaki még nem hallott róla. Igen, a víz alatti kertészkedést azt egy japán úriember, Takashi Amano találta ki. Ő gyakorlatilag a japán kertek világát fogta meg és vitte be víz alá, ahol nem arról szól az egész ökoszisztéma, hogy ott csak halak vannak, hanem arról szól, hogy vannak halak, növények, kövek, fák, tehát az egész egy kis élő víz alatti világ egyben. Én nekem az nagyon tetszik ebben az egész akvakertészkedésben, hogy egy tökéletes kis világot hoz létre, egy picit azt szimbolizálja nekem, hogy amilyennek lennie kellene a természetnek, meg az ember kapcsolatának, hogy nekünk pont, hogy javítani kellene, emelni kellene, a természet erejét felhasználva kellene ilyen tökéletessé tenni ezt a körülöttünk lévő világot, és ezt szerintem nagyon jól szimbolizálja az aquascaping. Igen, van benne egy kis ilyen God komplex, hogy mondod ezt magyarul? Igen, egy kis Isten komplexum. Isten komplexum. A kertészkedésben is megvan ez. Egyébként igen, és a másik nagyon jó dolog, ez egy olyan hobbi, amit télen nyáron lehet csinálni, nem vagy beszorulva a házba, mint a kertészkedésben mondjuk télen, de hogy ezt télen-nappal tudod csinálni, reggel este tudod csinálni, a városban lakók, akiknek nincs kertjük, azok tudják csinálni, tehát egy picit szélesebb körnek szól talán, mint a kertészkedés. Oké, egy nagyon picit akkor beszéljünk arról, hogy mi lenne a feladat, hogy itt van ez a növénysarok, és én nagyon régóta gondolkodtam, hogy hát szeretnék valahová egy ilyen gyönyörű akvatartályt, és aztán bevillant, hogy hát miért ne ide, és akkor fokozzuk itt az élvezeteket, és akkor ezt gondoltam, hogy ide lehetne. Az, hogy itt vagytok, ez mutatja, hogy akkor valószínűleg ez megoldható. Abszolút megoldható. Azt kell tudni ezekről a víz alatti kertekről, hogy mivel egy mesterséges körülmények között próbálunk egy természetes dolgot létrehozni, ezért nagyon fontos, hogy a technológia az megfelelőképpen legyen kitalálva. Tehát kell egy jó külső szűrő, ami megszűri az akváriumot, utána kell széndioxid befecskendezés, mert ellentétben a kerti növényekkel ők nem kapnak elég széndioxidot a víz alatt, és kell egy jó világítás fölé, ami ugye biztosítja azt az erős megvilágítást, amitől a növények jól fogják érezni magukat. Úgyhogy ezt fogjuk itt összerakni, és ugye 50x50 cm-es az alapterülete ennek, és egy 50x50x50-es kockát találtunk Tök neked, jó. És abba fogunk most építkezni. Akkor ne dumáljunk, hanem csináljuk. Dolgozzunk. Kezdjük a szivacssal. Aha, az miért kell ez a szivacs? Az nagyon fontos, mert hogyha egyenletlen a bútor alatta, akkor az üvegben lehetnek ilyen kis feszültségek, és megrepedhet az akvárium alja. Volt már ilyen, hogy eltört akvárium? Nem nagyon, mert mindig használjuk a szivacsot. És hogy passzolt? Hát mintha méretre csináltátok volna, teljesen olyan köszi. Mi történt eddig, légy szíves, mert vázolt föl, hogy mit csináltunk? Először is mit csináltam tegnap. Mert fogtam ezeket a fákat és összeragasztottam őket. Ezek azt hiszem, hogy 4 vagy 5 darabból áll a baloldali fa, és 4 darabból áll a jobboldali fa külön. Soha nem találsz olyan fát, ami alkalmas egy ilyen víz alatti kert építéséhez. Tehát mindig darabokból kéne összerakni, összelegózni. Fogtam a 2 legnagyobbat, és akkor elkezdtem ráépíteni ilyen gyökérzetet más fákból. Hogy tettem mindezt? Fogtam a kis fadarabokat, és egy papírtörlő galacsint benyomkodtam a 2 fa közé, és csöpögtettem el a pillanatragasztót, és ez a 2 így összekapta a 2 fát, összeragasztotta. Ezek a pontok, amiket itt látsz, ezek mind ragasztási pontok, és minden fát több ponton hozzáragasztotta a másikhoz, hogyha véletlenül elenged az egyik, akkor ne essen szét a fa. Abszolút gratulálok az elrendezéshez, mert tudom a kertészkedésből, hogy az egyik legnehezebb feladat az, hogy természetes hatású dolgot hozzunk létre, mert valahogy az emberi agy úgy működik, hogy mindig szimmetriába kezdünk el dolgozni, és az, hogy valami természetes hatást adjon, az igényli a legtöbb tapasztalatot, meg rutint. Nyilván neked már megvan, gondolom, nem az első, amit csinálsz. Nem, és ugye minél többet csinálja valaki, annál ügyesebb lesz majd a tapasztalattal, megjön a sebesség is.
alaptápréteg. Mert hogy ezeknek a növényeknek is kell tápanyag. Kell tápanyag. Ez megy az aljába az akváriumnak, ami segít a szűrésben, és segít abban, hogy a nagyobb növények gyökerei le tudnak oda menni, és föl tudják venni a tápanyagot ebből. És hogy nem zavarja be a vizet? Mert azt lehet tudni például a műtrágyákról, ugye az a probléma, hogyha túl sok műtrágyát használunk és bekerül a vízbe, ugye az algásodást okoz. Hogy oldjátok meg, hogy itt ez ne történjen meg? Hát úgy, hogy teszünk rá egy minimum 4 cm vastag általános növénytalajt. Több funkciót lát el, egyrészt tápozza a növényeket, nem olyan erősen, mint a növénytáptalaj, ami az akvárium alján van. Másrészt még rengeteg baktérium tud megtapadni rajta. Hogyha kavicsot tennél be, akkor a kavicsnak a felülete az mikroszkóp alatt sima lenne. Igen. Tehát nem tudna annyi milliárd baktérium megtapadni egy kis szemcsén, mint amennyi ezen meg tudna. Azért örülök egyébként, hogy ez szóba került, mert én folyamatosan mondom itt a csatornán, ugye, hogy nem a növényeket kell táplálni, hanem a talajt. Tehát hogy jön, hogy a kinti kermény, tehát a talaj annyira fontos, mert ez egy közösség. Ez egy rendszer, ez egy teljes, komplet rendszer, amiben körforgás van, és mindenek megvan a maga szerepe. És annyi van, hogy az akvarisztikában a víz tápozásának nagyobb szerepe van, mint a kertészetben a talajtápozásnak, hiszen a növények 90-95%-a a levelein keresztül föl tudja venni ugyanazokat a tápanyagokat. No, hát itt vannak a növények. Nem mellékes szereplők. Legalább 100 cserép növényt hoztunk neked ma ide. Ne, ebbe a kicsi kis... Ebbe a kicsibe nem fogjuk mind használni, de szeretem sűrűn beültetni már első perctől kezdve az akváriumokat, mert a biológiai egyensúly kialakításában nagyon segít, ha már első perctől kezdve vannak növények. Meg látványos. Tudom, mert mi is a kertet ültetünk be mondjuk egy műsorban, akkor az mindig jól sűrűbben ültetünk, igen, azért, hogy legyen valami látványa, mert nem várhatja meg az ember, hogy nem tudom, 2 év teljen el, hogy tényleg. Pontosan. Azért ezeknek a növényeknek nem kell olyan sok időt. Tehát például ez a Monte Carlo, ez nagyjából 2 hónap alatt egy gyönyörű, szép ilyen pázsitot fog képezni. Na ezt akartam, hogy akkor ez egy ilyen pázsitszerű. Ez egy nagyon kis növény, előtéri növény, ez egy ilyen pázsitszerű valamit fog kialakítani. Uh-huh. Úgyhogy ezeket kezdjük el ültetni. Így, ahogy van ezeket a kis pogikat? Nem, hanem ilyen kis darabkákra fogjuk szétszedni. Aha. Tehát, hogyha fogsz egy ilyen darabot, akkor le lehet belőle egy kisebb darabot így tépni. Aha. Úgyhogy azt kell tenni, hogy ezt fogd meg így. Igen, tartsd egyik kezedbe, igen. Ezt a másikat 45 fokba így elkapod, uh-huh. Úgy, hogy a vége az kilógjon egy picit. Kilógjon, aha, tehát azzal mélyítem kvázi az ültetőgöröt. Így, és utána elkezded nyomni a talajt vele, akkor uh-huh. Nem a gyökerével nyomod a növénynek a talajt, hanem ezzel. Jó, értem. És utána semmi más nem kell tenni, csak ezt fogod, és ide benyomod. Benyomod, kicsit megmozgatod, uh-huh. És így elengeded, és miközben mozgatod, így kihúzod. Oké. Okay. Az első ilyen így csipesszel ültetett vízi növény, bármilyen növényem, amit csipesszel ültettem volna. Aha. És megvan. Így. Hogyha nem nyomod le eléggé, akkor följöhet. Nagyon sok növényt ültettünk el. Egy picit tudsz beszélni ezekről, hogy milyen növények ezek? Igen, az a lényeg, hogy nagyon fontos, hogy első perctől kezdve gazdagon legyen beültetve egy akvárium, mert segít a biológiai egyensúlynak. Háromféle növényt tettünk be, vannak előtéri növények, ugye a Monte Carlo, illetve ugye ezt az egész Monte Carlót nem csak az első és az oldalsó részeken ültettük, hanem végigültettük ezt a kis ösvényt, ami végigvezet, tehát hogy az ad majd egy ilyen kis ilyen völgyszerű nyílást ennek az egésznek. Tehát a növényeket is ugyanúgy használjuk, mint a köveket meg a fákat, hogy vizuális elemként. Igen, tehát erre vezeti föl a tekintetet. Illetve még egy ezt a kriptót használtuk itt az előtérben, egy pontot oda betettünk a kövek mellé, mögé, tehát egy kicsit természetesen fog kinézni attól, hogy ezek vannak. Illetve még egy középtéri növényt használtunk. A középtéri növényekről azt lehet tudni, hogy általában középtérben használják őket. Milyen meglepő! Illetve vannak az epifita növények, amiket bizonyára a nézői tudják. Hát, hogy nem, mint például az orhidea, az szintén egy epifita. Őket használtuk itt a köveken, és akkor az utolsó, a epifita, lehet, hogy ez most el fog száradni az elején, de ha véletlenül a mostani állapotában elszárad, akkor is a víz alól szépen ki fog neked ide mászni, és itt egy ilyen az egészet el fogja borítani. Én azt imádom, mikor az a természet így kitör egy ilyen keretből, igen, és az itt nyilván ebbe az egész növénysarokba baromi jól fog kinézni.
A háttérben kétféle növényt használtunk, egyrészt használtuk ezt a valiznéria-szerű, ami lehet, hogy sok nézőnek, aki régen az akvarisztikával foglalkozott, ismerős. Ez a Cyperus helferi, amit háttérben használtunk, ez azért jobb, mint a valiznéria, mert nem fog mindenhol elfutkorászni. Uh-huh. Ő ott fog maradni, ahol tettük. Fel fog feküdni a víz felszínre, le tudod nyírni, úgyhogy az ott nagyon jó lesz. És akkor még egy piros növényt tettünk be, szóval ezt a Ludwigia superredet tettük, ez egy kis ilyen sötét, vöröses ilyen színt fog adni az akváriumnak, tehát a buszefalandrák mellett ez lesz a másik, amelyik ilyen jópofa lesz. És akkor végére értünk, ez a Ficus pumila, úgyhogy ezek lesznek itt fönt, őket egy kicsit majd öntözgetni kell. Hát erre kíváncsi vagyok majd, hogy ezek mennyire fognak tudni itt működni, de majd mindent elkövetek. Egy kicsit azért a karbantartásról beszéljünk, eleve ugye nem fog így maradni, tehát hogy ez most fel kell tölteni vízzel, de hát gondolom nem egyszerűen csak arról van szó, hogy ezt én itt elenyomom vízzel, meg a későbbiek folyamán is azért gondolom, hogy a vízszet cserélni kell időközönként. Igen, abszolút. Ugye a karbantartásnál az első dolog, hogy megfelelő technológia legyen az akvárium mögött. Karbantartás az mindig a technológia kitalálásával kezdődik. Neked szerencséd van, mert jó cuccokat hoztunk, tehát hogy ezek alatt egy nagy külső szűrő lesz, magas nyomású szén-dioxid befecskendezés, jó minőségű erős megvilágítás. Tehát a körülmények adottak. Ezeket az akváriumokat hosszú távon hetente egyszer kell karbantartani. Uh-huh. Azt szoktuk javasolni, hogy hetente egyszer a víznek a felét le kell cserélni. Azt fogod észrevenni, hogy ha heti vízcserét megcsináltad, akkor ez az akvárium kristálytiszta vízű, algának nyoma sem, a növények szépen nőnek, és az egésznek van egy ilyen friss hangulata. Még arról mesélj, ami szerintem sok mindenkinek újdonság, hogy miért kell széndioxidot juttatni pluszban a vízbe. A növényes akvarisztikában nagyon fontos a széndioxid használata. Amikor víz alatt vagyunk, akkor ott nincs elegendő széndioxid a fotoszintézishez. Azt minden kertész tudja, hogy a növények széndioxidot vesznek föl fotoszintézis közben, és oxigént bocsájtanak ki, éjszaka pedig megfordul ez a folyamat. Víz alatt ez gond, tehát egyszerűen nem elég magas a széndioxid szint. Hogyha egy forrásvíznek megmérnénk laboratóriumi körülmények között a széndioxid tartalmát, akkor az rendkívül magas lenne. Uh-huh. Hogyha egy élő víznek megnéznénk a széndioxid tartalmát, ugyanúgy rendkívül magas lenne. Mi történik itt? Rengeteg súrlódás történik a szűrőben, dolgozik a rotor. Kicsapja a széndioxidot a víz, erősen mozog, mert ugye nagyon meg kell mozgatnunk mesterséges körülmények között. Minden arról szól, hogy minél kevesebb széndioxid maradjon a vízbe. Nekünk pedig arra kell törekedni, hogy a növényeknek megadjuk azt, amire nekik szükségük van, tehát ezért kell nagyon fontos, hogy a széndioxid befecskendezés az meg legyen oldva valamilyen módon. Tehát, hogy a biológiának ugyanúgy kell működnie víz alatt is, mesterséges körülmények között. Még egy dolog, gyönyörű szép, megcsinált a csodálatos növényeket, de halak nem is lesznek benne? Hát így nem, amíg föl nem töltöttük. Tehát szeretném, hogy lenne víz benne. Föltöltjük, várunk 3 hetet, hogy a szűrőbaktériumok a külső szűrőben felszaporodjanak, beálljon a biológiai egyensúly. És amikor beállt a biológiai egyensúly, a szűrő teszi a dolgát, akkor már nem lesznek az ammónia szintben ilyen kis csúcsok. Mert ezek az ammónia csúcsok, ezek nagyon mérgezőek a halak számára. Hogy milyen halakat telepítünk ebbe az akváriumba, az nyilván rajtad múlik. Én azt javasoltam, hogy olyan halakat érdemes telepíteni bele, amelyek nem ilyen gyors mozgásúak, hogy nem vonják el a figyelmet ettől a nagyon természetes környezettől, hanem inkább egy ilyen lassan úszó, a növények és a fák között bujkáló halak, jól fognak kinézni szerintem egy ilyen dzsungel akváriumokban, nagyon szeretjük ezeket használni. Igen, máshol van a hangsúly, mert az emberek fejében az van, hogy az akvárium az a halak miatt van, itt pedig ez az egész összhatás miatt van, tehát a halak ugyanolyan egyenlő értékű részei, mint a növények, vagy a fa, vagy a kövek, tehát ez így egységként kell tekinteni rá. Pontosan. Balázs, nagyon izgatott vagyok, és nagyon remélem, hogy fogom tudni majd megfelelően karban tartani, vagy lehet, hogy az éjszaka közepén hívogatlak segítségért. Nyugodtan hívjál, segítek bármikor. Ilyen egykor az a helyzet, hogy nagyon ködös a víz. Köszönöm szépen, hogy jöttél. Én köszönöm, hogy itt lehetünk, és megtiszteltetés, hogy egy ilyen profival dolgozhatunk. Ne viccelj, nekem a megtiszteltetés, és remélem, hogy nektek is tetszett a videó. Ha igen, tudjátok a dolgotokat, nyomjatok egy lájkot, ha még nem tettétek volna meg, akkor iratkozzatok föl, nézzétek meg a Green Aqua csatornáját is, mert gyönyörű dolgok vannak még ott, és ebből tartsatok velünk legközelebb is, és ne felejtsétek el, a boldogság a kertben terem, még a víz alatt is. Sziasztok!